Tisztelt főtitkár úr, tisztelt akadémikus urak, kedves barátaim, kedves kollégák! A szervezők által felajánlott a téma a magyar animáció és a kultúra támogatás viszonya. Vajon kiemelt figyelmet érdemel a magyar animáció a kultúra támogatóitól? Aki egy kicsit ismeri a szakmát és itt van a teremben, tudja a választ. Aki talán nem ismeri, az a délután megnyíló kiállítás megtekintése után valószínű, hogy pozitív választ fog adni. De kik is a támogatók? A kulturális kormányzat és intézményei? A magánbefektetők? De talán a mozi nézők? A TV nézők? A DVD vásárlók? Vagy a világhálón filmjeinket megtekintők? Nyilván lehet mindegyik, de vegyük őket sorba. Hogy ma itt ünnepelhetjük a centenáriumunkat a Magyar Művészeti Akadémián, úgy gondolom, hogy az akadémia vezetés elismeri és rangján kezeli műfajunkat. Ez a nap egy mérföldkő. Mérföldkő nem csak a magyar animáció történetében, de egy jeles nap az egész magyar filmművészet és nemzeti kultúrának életében is. Köszönet érte akadémia elnökének, Fekete Győrűnek, főtitkárának, Kucsár Gergely úrnak és munkatársainak. De ha nem áll a szakma mellé a médiatanács, a média mecenatúra, és itt elsősorban Karolik Tamás személyét kell kiemelni, hogy a Moholyi Művészeti Egyetem rektora és munkatársai, ez a mai ünnep nem jöhetett volna létre. Végül, de nem utolsó sorban meg kell említeni a Manda áltozatkészségét és munkatársának, különösen Orosz Anna Indának magas színvonalú munkáját. Ez a nap azért is fontos, mert a rendszerváltozással és azt követő években sok mindenen kellett változtatni. Így a filmszakma központosításán is. De ahogy szokták mondani, a fürdővízzel együtt majdnem az animációt is kiöntötték. Szinte megszűnt az egész animációs filmkészítés. 1989-ig 15 év alatt 19 mozifilm készült, az elmúlt 25 évben 3. Pedig voltak, és hitem szerint vannak is támogatóink, a nézők. Emlékezzünk, hogy a Ludas Matyának és a Vuknak 2,5 millió nézője volt, a János Vitéznek 1,5 millió, a Vízipoknak 1,1. Hasonló helyzet a magyar televízióval is. 1989 előtt, 20 év alatt 35 felnőtteknek és gyermekeknek szánt sorozat készült, kb. 2500 film, azóta egy sem. Hiába az MTV2-es gyermekcsatornája, forráshiányra hivatkozva új sorozatot nem tudnak finanszírozni. Zömmel régi filmeket sugároznak, például 2014-ben, ha hiszik, ha nem, 835 kecskeméti filmet ismételtek a magyar televízióban. Azt lehet mondani, hogy a magyar mozgókép közelpápen működésével a magyar animáció, a magyar filmszakma partvonalára szorult. Megszűnt az állami rajzfilmgyártás. A külföldi stúdiók létrehozták vegyes vállalatikat, majd egy bizonyos után kivonultak az országból. De megszűntek a filmértékesítéssel foglalkozó külkeresedi vállalatok is. A Hungarofilm után az Interpannónia is befejezte működését. Korábban a Pannónia és az alkotók jelentős jövedelmük egy részét a külföldi filmjogok értékesítésből származtatták. Tehát valami értelmetlenül lebontottak, amit most újra kell felépítenünk. Ennek az építkezésnek vagyunk tanúi, most, amikor a média tanács, a média mecenatúra pályázatot olvassuk, erről Kolarik úr bővebben beszélt, vagy amikor a Hiroshima Animációs Fesztiválon több mint 200 filmet vetítettünk széleskörű összefogással, gondolkodott az Emberi Erőforrások Minisztériuma, a média tanács, a Turizmus ZRT, a Magyar Nemzeti Filmalap és a Magyar Televízió segítésére. És az építkezésnek vagyunk tanulni akkor is, amikor a Moholy Egyetemen folyó példás magas színvonalú munkát tapasztaljuk. De az is jelzésértékű, hogy az akadémikusok sorában több animációs filmrendezőt találunk. A magyar animáció 100 évéből 45 évet nyomon követettem. Tapasztaltam, hogy a nehéz helyzet szükségszerűen kreatívá teszi az embert. Talán nem véletlen, hogy a Magyar Művészeti Akadémia alelnöke, a Moholy Művészeti Egyetem Film és Színházi Művészeti Egyetem rektora és animációs filmrendező. De mit tapasztalunk a magánszféra részéről? Megjelent a külföldi kockázati tőkebefektetők, akik rövid időn belül kiderült, hogy őket nem az animáció, csak a pénz érdekli. Jelentkeztek külföldi filmstúdiók vegyes vállalat létrehozására, de ez egyet jelentett volna azzal, hogy saját filmeink helyett csak bérmunkát készítünk.
Szerencsére nem került el néhány magán befektető figyelmét az értékteremtő munka, amit a Magyar Animáció az elmúlt 50 évben felmutatott. Csak a Kecskeméti stúdióban filmünk, filmsorozatunk befejezését, műszaki fejlesztését és a Kecskeméti Animációs Filmfesztivál színvonalas megrendezését több magánvállalkozó segítette. Hál' Istennek napjainkban is vannak támogatóink. A Magyar Népesek Sorozat 100 epizódjának több nyelvet történő szinkronizálását a szakmai vendégeink magántőke is segíti. Ha a nézői befogadó oldalra nézzük az elmúlt 25 évet, azt kell mondanunk, hogy ők sem hagytak cserbe minket. A televízió nézettségi adatai, különösen a gyermekeknek készült sorozatok egyértelműen a műfajunk népszerűségét igazolja. Az üzletekben eladott DVD-k száma is kiemelkedő. Most például karácsony előtt a Magyar Népmesék Száde Zsupodol álló sorozatának forgalma magas volt. De a kecskeméti látogatóközpontunkba érkező 120 gyermekcsoport, vagy a világháron, figyelem, 2 év alatt 206 országból több mint 19 millió megtekintés volt, a munkák megbecsülését és népszerűségét igazolja. Nem hagyható figyelmen kívül az sem, hogy a magyar animáció mennyiben járul hozzá, Magyarországról kedvező kép alakuljon ki. Érdemes-e ilyen okokból is támogatni a kormányzatnak az animációs szakmát? Közismert, a külföldön hosszabb időt eltöltő világhírű magyar animációs rendezők, Jankovics Marcell felsorolta, mindig is a magyarok vallották magukat. Vagy gondoljunk a fesztiváldíjakra. Teljesség igénye nélkül megemlítek egy párat, amivel a világ sajtó is foglalkozott. Tudjuk, hogy az első magyar Oscar-díjat animációs film kapta, Rufus Feri. Több filmünket Oscar-díjra nominálták, Jankovics Marcellnek, M. Tóth Gézának a filmjét. A Velencei Filmfesztiválon Csermák Tibor, Péter Fis Zsófa is díjat kapott. Kámban Macskásit, Jankovicsot, Renzel Bükre, Vajda Bilát is elismerték. Ansziban többek között Gémes József, Gaudán Áron, Ternoszki Béla díjazták. Chicagóban 2 magyar népmese is kitűnt a mezőnyből. Horváth Mari első, míg Nagy Lajos másoddíjat kapott. Ezek a fesztivál szereplések gyakran hoznak munkalehetőséget is. Emlékszem, a Hiroshima Fesztiválon Jean-François Lagionnak mutattam be Szilágyi Varga Zoltánt, így kezdődött a Majmok Kastélya produkció. Chicagóban Tom Moore látta a magyar népmesét, és utána keresett meg, hogy a Kelsz Titka cím egész estés filmet közösen csináljuk, mint ismert Oscar-díjra nominálták. Napjaink fesztivál sikerei különösen a diplomafilmek területén már közismertek. Talán kevesen tudják, hogy az elmúlt 2 évben Hiroshima Fesztiválon kívül Stuttgartban és Lisszabonon is tartottunk vetítést, kiállítást magyar animációs filmekből. A fesztiválokon kívül gyakran szerepelünk külföldön. A múltbeli Pannonia szerepléseket követően az utóbbi években újjáéredlenek ezek a bemutatkozások. Egy magyar animációs filmrendező, Czakó Feri már az egész világot behomokozta. Csak a kecskeméti filmekből az elmúlt években New Yorkban, Új-Delhiben, Párizsban, Brüsszelben, Varsóban és Londonban az ottani magyar intézetekben vetítettünk. Legutóbb Los Angeles-i Magyar Fesztiválon vetítették Momis és kecskeméti filmeket. Most a hétvégén a Velencei Karneválon 2 munkatársam vezetett animációs workshopot gyerekeknek és mutatott be népmeséket. Most van előkészítés alatt a májusban megnyíló Milánói Expo. Itt a 100 éves magyar animáció kiállítás egy része látható, és workshop is lesz. Érdemes beszélni a hazai animációk, fesztiválok szerepéről. Ma már 4 szakmai seregszemle is van. A Kiskakas, az Anilóg, a Primanima és a KAF. Mindegyik fesztiválban nemzetközi zsűri a tagok. Korábban, mint említett, mint tudott, 35 Oscar-díjas filmet is bemutattunk az egyik fesztiválon. Most a következő kapfon, ami június 24-től 28-ig lesz, Gian Alberto Bendazzi, olasz barátunk, fogja bemutatni a legújabb könyvét, a kiegészített világanimációs művészetét. Partnervesztővel a képviselők is részt vettek Londonból, Stuttgartból, Espinóból, Brüsszelből, Hiroshimából, Zágrából, Pozsonból és a kínai Hangzsúból. Ázsiai animációját mutattuk be az előző fesztiválon, most latin-amerikai animáció következik. Talán sokan nem tudják, hogy van egyszerűen Hiroshima Fesztivál, az Jankovics Marcellnek köszönhető, még egyszer Jankovics Marcellnek köszönhető. Szajokó Kinoshita, a fesztivál igazgató elmondta, hogy látta a Sisyphus című filmet, és akkor határozta el, hogy animációval fog foglalkozni.
Mostanában sokat beszélnek a keleti nyitásról. A Kecskeméti Fesztivál kapcsán évek óta dél-koreai, indiai, kínai fesztiválokkal van együttműködési megállapodásunk. A külföld számára adott munkák gyakran túlmutatnak egy film levetítésén. Ahogy ezt már korábban is említettem, a Pannon és az alkotók jelentős bevétele a film jogainak külföldi előadásából származott. De nem csak a közvetlen anyagi haszon fontos. Napokban hallottam, hogy az olaszok még napjainkban is emlegetik a Gusztáv sorozatot. Japánban Orosz István, Keresztes Dóra és Horváth Mari animációs munkáiból lehet DVD-t vásárolni, és magyar népmeséket japán felirattal. Az is érdekes, hogy Hirohito császár egyik kedvenc rajzfilm sorozata a Vízibok csodapok volt. És az sem figyelmen kívül, hogy egy török zenekar Horváth Mari új sorozatának, a Cigánymesének első epizódját látta a YouTube-on, és megkeresett bennünket, hogy szeretne használni. Lehet, hogy közel játszott ebben az is, hogy nyáron az isztambuli könyvásáron török nyelvre lefordított a magyar népességet, a látogatók ingyen megkapták. Sokan kérdezik mostanában, hogy lehet, hogy ti Kecskeméten még mindig talpon vagytok. A válasz egyszerű. A csapatnak, a közös munkahelyen, közös műhely munkának, más szóval a stúdiónak, a mi tulajdonunkban lévő stúdiónak köszönhető. Ha nem lenne mellettem évtizedek óta Vécsévere, Horváth Mari, Nagy Lajos, Neiberger Gézi, Nagy Ura, Cseh János és a többiek, már mi is megszűntünk volna. Sokat köszönhetek idősebb kollégáknak, Gémes Józsefnek, Rifi Zsoltnak, Jankovics Marlinek tanácsaival és szakértelmével és a filmekben való közreműködéssel. Szerintem hasonló titka volt a Pannoniának és napjainkban a Moholy Egyetemnek. A titok, a közös munka, a műhely munka. Ezért is gond, hogy a jogszabálykörnyezet nem kedvez a műhely munkának. A többször módosított mozgóképtörvényből tavaly kivették a stúdió fogalmát. Az említett törvény nem tesz különbséget az animáció és játékfilmgyárás körülmények között. Nekünk nincs állami tulajdonban lévő mafilmünk vagy Korda stúdiónk, ahol szolgáltatást megrendelhetnénk a filmek kivitelezéséhez. Nekünk magunknak kell megteremteni az infrastruktúrát, nekünk kell fizetni az eszközöket, működtető szakembereket, fizetnünk a rezsit, és nem tudunk magunknak számlázni. Jó lenne, ha a médiaszolgáltatást támogató vagyonkezelő alap olyan pénzügyi helyzetbe kerülne, hogy képes lenne egy-egy komplett 13 részes sorozatot egyszerre megrendelni. Az is elgondolkoztató, és nagyon jó lenne, hogyha igényes karakteranimációval készülő külföldi megrendelésre dolgozó stúdióknak nem kellene külföldről munkatársakat hívni. Kecskeméten jelen pillanatban angol, görög, olasz, német, francia kollégák dolgoznak, hogy el tudjunk készíteni egész estés filmet. Mint tudjuk, az animátornak születni kell, de csak stúdió körülmények között folyamatos irányítás, segítés mellett válik valaki igaz animátorra. Mint említettem, félúton vagyunk. Újra kell építeni azt, amit hozzá nem értéssel elromboltak, vagy hogy udvariasabban fogalmazak, háttérbe szorítottak. Előadásom címét úgy is meg lehetett volna fogalmazni, hogy mivel tudja támogatni, segíteni az animáció a magyar kultúrát. Tehát nem minket kell támogatni, hanem mi támogatjuk a szerény eszközeinkkel az oktatást, a közművelődést, az értékmegőrzést, uram bocsá, a nemzettudatot, a vizuális kultúrát, a gyermekek hasznos időtöltését, adott esetben a színvonalas szórakoztatást. Gondoljunk a megfilmesített irodalmi művekre, szerzőikre, Heltai Gáspár, Arany János, Petőfi Sándor, Fazekas Mihár, Madács Imre, Móri Zsigmond, Vörös, Telsánszki, Pirinszki, Hunyadi, Mosonyi Aréz, Bamics Imre, Zelk Zoltán, Kányadi Sándor és más írók alkotásaira. Majd a történelem és a misztoszok világának filmvitelére. A méltatlanul elfejtett vázak mesei egyetértek Marcellel, mondák a magyar történelemből a most induló Árpádházi királyok és királynök sorozatra, vagy egyedi filmek között a Sámán Eurázsiában zavarok élete, regülés, a reggelt csoda szarvasról, Imre István 1511-es munkájára, vagy Liszi Ákelek, ahogy ők látták, rajzfilmjére. És természetesen az egész estés filmekre, a Fehér Lófiára és Ének a csoda szarvasról című munkára. Vagy nézzük az alkalmazott animáció területét. Filmsorozat készült a szociálpszichológiáról, a munkavédelemről, népesedés politikáról, környezetvédelemről, közlekedések kritikáról, a tűzveszélyéről, a rendőrség népszerűsítéséről.
de említettem arcra és a magyarázom sorozatokat, az adózásról készült szériát és a közgazdasági tudományban megrendésre kerülő pénzről szóló filmeket. De nem csak a költők, írók tartották a társadalom pultusának kezüket az előző korszakban. Gondoljuk Szoboszlai Péter munkásságára, a Héte, az Ösztánc, a Rendaházban, megmutatom messziről, hogy hogyan kerül ezt a című filmjére. Egyik kedvencem Orosz István államfejtője, amit egy pontos látlehetett a korábbi Magyarországról, vagy a Vigyázat lépő című munkájára. De Bánya István, Ham, Czakó Ferenc, Adasztra Nagy Gyula, Süti, Foki Otto babfilmje, Rezenbül Sendár, Istenbert kiszigete, Hegyi Fűsös László, de még ide sorolom a Légy című filmet is. Napjainkban Horváth Mari cigánymesék szíreje is több lesz, mint egy esti mese. Közhely ma már, hogy az animáció általános formanyelv. Lehet pár mondatos hirdetést képre vinni, egy viccet képi humorral ábrazolni, vizuális verset készíteni, animációs novellát rendezni, egész estés regényt rajzolni. Lehet láthatatlan dolgokat bemutatni, a társadalom szempontjából fontos üzeneteket közérthető formában megfogalmazni, irodalmi zené műveket népszerűsíteni. És természetes lehet filmművészetet, animációs művészetet alkotni. Mindezt olyan eszközzel, amely napjainkban talán a leghatékonyabbak. A legújabb kutatások szerint egy állókép adott esetben ezer szónak megfelelő információtartalom is rendelkezte. Ezt még mozgással is kiegészítjük, megnövelhetjük annak információs tartalmát, ez járul hozzá még az akusztikai üzenet. Tekintettel arra, hogy nagyon sok esetben filmen látható kép elvonatkoztatás eredménye, a nézőt gondolkodásra, érzelmi azonosulásra késztetjük. Meg kell fejteni a látott jelenséget, a néző a hány élményben részesül. A kérdés az, hogy a mindenkori kultúrás kormányzat hogyan viszi a magyar animációs művészethez, hogyan használja ezt a páratlan kommunikációs lehetőséget. Sajnálom, hogy az észtek megelőztek bennünket szlogenjükkel, kis ország, nagy animációs művészettel. Köszönöm, hogy meghallgattak.